az a része nincs teljesen legléderezve. Nem tudom, ezt látta ő is, vagy csak úgy gondolt, hogy arra rövidek. Biztosan tudom, hogy egy kicsit bevéptek a szökek tudása. És nagyon remélem, hogy jól lesz ki. Honda Civic. Jaj. Mondjátok, hogy nem a Kenesei Gábor. Ajjajajajaj. Tóni, menj oda. Sajnos az utolsó taktus első kanyarjába Kenesei Gábor dobott egy hatalmas nagy hátast, és a pályán állt meg. Egy picit a szavam, sajnos egy nagyon kedves, nagyon jó barátom, Kenesei Gábor gurult a 600-as rajtszámmal, Mazda 323. Valahogy fönt a hátsó taktusba. Befutási sorrendet egy kicsit később kell, hogy mondjam, mert egyelőre itt még a bírók tanakodnak erről. Rövidesen meg fogom kapni a verseny hivatalos végeredményét, bocsánat, a széria kicsi befutó sorrendjét. Addig viszont megkérem a széria nagy kategóriásokat, hogy a széria középkategóriásokat, hogy jöjjenek azonnal ide és foglalják el helyüket a rajtrácson. Egy kis pályakarbantartás közben. Ez elegendő idő arra, hogy minden széria középkategóriás ide jöjjön és elfoglalja a helyét. Ne kelljen még egyszer mondani, mert engem fognak csesztetni érte. Szóval aki a széria középkategóriások azonnal jöjjenek ide, és pár pillanaton belül ők fogják folytatni a Kerka-Barabási roncsderbi futamot. Mondtam már Kerka-Barabás máskor is? Jó, rendben, egyébként Kustánszegről van szó, csak az előbb mondták, hogy van itt egy Kerka-Barabási versenyző, aki beállt a Kustánszegélyekhez. Mondjuk azt, hogy Göcsei Ring? Jó, oké, akkor inkább Göcsei Ring lesz mai napon többet emlegetve.
Néhány pillanat és kapom a végső sorrendet.